Sziasztok, Dorgai Balázs vagyok, a Novelkis Kft-től, a magyarországi zsívcsik forgalmazójától. Dobro dnia, mene zvate Dorgai Balázs, ja iz Novelkis Kft. Mi prenesli vám živčik na uhorštinu. Gyertek, megmutatom nektek a raktárat. Így zo mной, pokažu vám na sklad. Nagyon szépen köszönjük az eddigi vásárlóinknak, és buzdítunk mindenki mást is, hogy vásároljon. Harno ďakujem za vašu podpremku. Itt láthatóak a zsívcsikek, amelyeket meg tudtok tőlünk venni. Körtés, almás, citromos ízben, és hivatalosítva magyarországi jelzéssel. Zsívcsik.hu-n keresztül tudtok tőlünk vásárolni. Az országot lefedjük több ezer csomagkiszállítási pont által, és személyes átvétellel is vásárolhattok nálunk, itt Győr melletti raktárunkban, vagy amennyiben úgy kényelmesebb, házhoz is szállítunk nektek. Через živčik.hu možete od nas kupiti, mi venesem vam na ves Vengriju, na ves krajinu i možete vejte do nas na sklad, mi zdjes zbilja Győra i možete sam soboj kupiti. Egészségetekre, remélem legközelebb együtt kocintunk. Na zdrowie!